Gyilkos. Korábban egy társával ölte meg a török bálinti plébánost, most a Táti pap bántalmazásáért ítélték el a Váci férfit. Korszerűsítés. Táton felújított polgármesteri hivatalt, Kesztölcön új rendezvényközpontot avattak. Fürdőszálló. Megkezdik az esztergomi volt fürdőszálló teljes tetőszerkezetének felújítását. Köszöntöm nézőinket, önök a Régió Televízió Esztergom térségi híradóját látják. Egy többszörösen visszaeső bűnöző zsarolta meg a tát-tokodi plébánost. Az eset május 18-án szombaton történt, a hajléktalan férfit másnap Vácot elfogták az esztergomi rendőrök, és szerdán már bíróság elé állították. Egy ismeretlen férfi csengetett be a Táti plébániára május 18-án délben. Kardos Mihály plébános ételt és pénzt is adott neki, meg így gyóntotta a templomban. A férfi délután visszatért és arra próbálta rábeszélni az idős papot, hogy még több pénzt adjon neki, de a 30 ezer forint sem volt elég a zsarolónak. Jótra térítő gondolatokat próbáltam továbbra is elmondani neki, és akkor mondta, hogy nem haragszom, ha ő megkötöd engem, ami szív, amit ő föl túlja a házat a pénz után. A plébánosnak sikerült kijutnia az épületből, a támadó utána ment, tulakodtak, a pap az arcán és a kezén megsérült. Az atya segélykiáltásaira a közelben tartózkodók értesítették a rendőrséget, akik másnap Vácot el is fogták a gyanúsítottat. P. Lászlót korábban a török bálinti plébános megöléséért életfogytiglanra ítélték, 20 évet töltött a rács mögött, 2015-ben feltételesen szabadult. Ezután is betört a plébániákra, a vádlott a rendőrségen beismerő vallomást tett. Úgy fogalmazott, hogy eladta a lelkét az ördögnek. Én úgy életfogytok fogok menni, olyan fog szabadulni sose. A vádlott P. László az utolsó szó jogán az ügyész szidalmazta, az ügyvédjét pedig dicsérte. A bíróság zsarolás büntette és személyi szabadság megsértésének büntette miatt 6 év fegyházfokozatú szabadságvesztésre ítélte a vádlottat, és 8 évre eltiltotta a közügyek gyakorlásától. Ezen kívül egy korábbi életfogytig tartó szabadságvesztés büntetésből történt feltételes szabadságot is megszüntetett a bíróság. Az ítélet nem jogerős, az ügyész 3 nap gondolkodási időt kért, a vádlott és védője fellebbezésért folyamodott. A bíróság döntése alapján a most megítélt 6 év fegyházon kívül az életfogytiglani büntetését is folytatnia kell a vádlottnak. A büntetésekből előreláthatóan 10 év múlva kerülhet újra szabadlábra. Az egykori általános iskola több mint 100 éves épületéből alakítottak ki egy modern rendezvényközpontot Kesztölcön. Az ünnepélyes átadóra május 23-án délután került sor a községben. Az idén 125 éves épületet szigetelték, a nyílászárókat és a világítási rendszert kicserélték, a melegvízrendszert korszerűsítették, illetve az épületet napelemekkel látták el. Az udvaron egy hőszivattyú biztosítja az épület fűtését, a korábbi gázfűtést az teljesen ki lett iktatva, és hát mindent a nyílászárókat, ablakok, ugye, ajtók pedig hát megfelelő energetikai minősítéssel rendelkeznek, tehát egy jó hőszigetelésű épület lett, és kívülről természetesen megkapta a szokásos drive rendszerű, tehát hőszigetelést az épület. Az új központ egyik termében festmények láthatóak, az alkotó Nyilasi Tibor, aki a Kesztölci templom oltármozaikait is készítette. A másik épületrészben Kesztölc történetének tárgyi emlékei kaptak helyet, a bányászathoz, a borászathoz és a szlovákság múltjához kapcsolódó tárgyi emlékekkel. Ez az épület, ahová tényleg szüleink, nagyszüleink, dédszüleink jártak, ez megmaradt a falunak, és az önkormányzat helyi védelem alá helyezte, és a helyi védelem az kiterjedt arra a területre is, hogy ez a művelődés, a közoktatást és a falu jó hír nevének örökbítését szolgálja. A rendezvényközpont energetikai korszerűsítése több mint 36 millió forint támogatásból valósult meg az Európai Uniós Területi Operatív Program keretében. Szeretnék gratulálni, tehát ez azt hiszem, hogy a település életében egy ilyen
rendezvényközpont, azt hiszem, hogy mindenkinek az otthona lehet, mindenki magáénak érezheti, olyan kiállításokat lehet tartani, tehát amit csak így bejövettel láttam, az a néhány pillantás már meggyőzött arról, hogy nagy műgonddal összeválogatva kerültek be ide azok a régi eszközök, például ami a másik teremben látszott, és hát ez a kiállítás is azt hiszem, hogy méltó helyre került. A rendezvényen hagyományosan a nemzeti színű szalag átvágásával adták át az egykori kisiskolából lett rendezvényközpontot. Szezonnyitó sajtótájékoztatót tartottak a térség turisztikai szervezetei. A Dunakanyar négy városa, Esztergom, Vác, Szentendre és Visegrád ismertette az aktuális év turisztikai kínálatát. A májusi találkozók történetében idén először töltötte be a vendéglátó szerepét az esztergomi TDM. Idén először a Dunamente turisztikai régió is bemutatkozott az eseményen. A májusi találkozók történetében idén először töltötte be a vendéglátó szerepét az esztergomi TDM. A sajtótájékoztatón Völner Pál igazságügyi államtitkár azt hangsúlyozta, hogy Budapest és a Balaton után a Dunakanyarnak van a legnagyobb esélye a felzárkózásra, éppen ezért a kormány jelentős forrásokat különít el turisztikai fejlesztésre. Az vitathatatlan, hogy ma Magyarországon a fő turisztikai vonzerő az Budapest. Ugye mellette még a külföldiekről beszélünk, akkor a Balaton, vagy akár a belföldi turizmusnál megemlíthető, de azt hiszem, hogy a Dunakanyarnak van potenciálisan a legnagyobb esélye arra, hogy Budapesthez felzárkózzunk. A sajtótájékoztatón a desztinációk vezetői a Dunakanyar négy nagyvárosának, Esztergom, Visegrád, Vác és Szentendre turisztikai kínálatának lehetőségeit ismertették. Cseke László, a visegrádi TDM vezetője arról beszélt, hogy a legtöbb szállodakapacitás jelenleg Visegrádon épült ki. A kis településen ugyanis több mint 1400 négy csillagos szállodai ágy áll a turisták rendelkezésére. A szállodafejlesztések mellett nagyon fontos az, hogy új panziók is nyílnak idén Visegrádon. Ezek már 3 és 4 csillagos kategóriába sorolhatók, tehát a minőségi turizmusnak azt a szegmensét szolgálja ki, ami lehetővé teszi azt, hogy gyakorlatilag az igényesebb turisták is meg tudjanak szállni. Esztergom 1000 arcát és 1000 éves történelmi múltját hangsúlyozta Cinege Erzsébet. A Város Turisztikai Egyesületének elnöke arról beszélt, hogy a szálláshely bővítés jelenleg az egyik legfontosabb feladat a városban. Budapest közelsége, egyszer alpolgármester úr mondta, áldás és átok egyben, hiszen túl közel vagyunk a fővároshoz, ezért mindenki minket is az egynapos turizmus fellegvárának tart, legalábbis mi is így gondoljuk. Ettől függetlenül az elmúlt években folyamatosan szálláshely kapacitásunk bővült. A konferencián a Dunamente turisztikai régió tagjai is bemutatkoztak, és beszéltek a Dunamente turisztikai kártyáról, és az aktív Dunamente applikációról is. Megújult a Táti polgármesteri hivatal épülete. A területi operatív program keretében valósult meg a Városháza energetikai korszerűsítése. Az ünnepélyes átadóra május 24-én került sor a településen. A polgármester elmondta, hogy a megnyert pályázati forrás a közel 60 milliós beruházás 70%-át tette ki. Túri Lajos bevezetőjében Rejtő Jenő hősét, Fülig Jimmyt idézte, miszerint a hivatalba járás ritkán vezet jóra. De tudja, hogy Táton ez nem így van. Meggyőződésem, hogy a hivatalunk nem így működik, rendben van belsőleg, és most már külsőleg is, fejlesztés eredményének köszönhetően egy impozáns épületben, szebb és kényelmesebb millióban tudják munkatársaim fogadni a táti polgárokat, az ide betérőket. Fontos az, hogy a város szívében milyen élmény érinti meg az ide látogatókat. Az átadó ünnepségen Völner Pál a polgármesteri hivatal feliratára a Városházára is felhívta a figyelmet. Büszkék lehetnek az itt élők arra, hogy az egykori község a település lakóinak szorgalmából a fejlődés révén várossá tudott válni, fogalmazott az államtitkár. Polgármestereken, képviselőtestületeken átívelő időszak, ami a fejlődésről szól. Én is csak az utóbbi időszaknak az eseményeit venném sorra. Emlékszem a rendelő átadására, iskola, óvoda, ipari terület, vízelvezetés,
Most éppen a polgármesteri hivatal, ami szerintem megint csak egy kis önmérsékletet bizonyít, hogy a végén került sor arra, hogy a hivatal rendben legyen. A polgármesteri hivatal energetikai korszerűsítésével Tátváros minden közintézménye megújult, és egy új iparterületet is kialakítottak itt. A megyei önkormányzat elnöke sorolta az ezekre elköltött milliókat, és kiemelte a példás együttműködést. Talán Tátnak ez lehet a jelképe, hogy volt mindig egy nagyon jó koordináció, egy egymásra épülő vezetés és egy folyamatos fejlődés. A megyei önkormányzat az egy nagyon jó partnerre talált Tát községben, aztán pedig Tát városában mindig. Jól tudtunk együttműködni. A megye többi településére is jutott elegendő forrás ezekből a pályázatokból, hangsúlyozta a közgyűlés elnöke. Megvalósításra vár még a Zöld Város program, amelyre 105 milliót nyert Tátvárosa, és a kerékpárút megépítése, amelyre 140 millió forint áll rendelkezésre a közeljövőben, mondta Popovics György. Felújítják az esztergomi volt fürdőszálló tetőszerkezetét, miután sikerült az önkormányzatnak megkötnie a szerződést a nyertes kivitelezővel, és egyeztetett az útlezárás kapcsán a Magyar Közúttal. A munkaterületet május 20-án vette át a kivitelező, és hamarosan megkezdődik az épület felállványozása. A munkálatok ideje alatt lezárják a Bástya parkolóig a szálló felőli oldalt, és a gyalogos forgalmat is átterelik. A teljes tetőszerkezetet átépítik, és a párkányzatot is kicserélik, ugyanis az épület is bekerült a belváros revitalizáció programba, és pár éven belül a strandfürdővel összekapcsolva egy konferenciák, rendezvények lebonyolítására alkalmas szálláshelyé és étteremmé alakul át a már kész tervek szerint. Maga a kivitelezés november végéig fog tartani reményeink szerint, és közel 50 millió forint bekerülési költséggel számolunk. Reméljük, hogy a kivitelezés során nem fognak váratlan helyzetek adódni. Idén is elindult az egyik esztergomi gyorsétterem, hozd be az ötös dolgozatod egy kakaóért akciója. A diákoknak nem kell más tenniük, csak bemutatniuk jelest érő dolgozatukat, és cserébe kapnak egy finom kakaót. Idén először az egyetemi hallgatóknak is kedveznek a gyorsétterem munkatársai. Az indexüket bemutató diákok a kakaójukat ugyanis kézműves sörre válthatják be. Az akció a tanév végéig, június 14-éig tart. Minden termékünkkel próbáljuk a egészségtudatos táplálkozást, illetve a teljes körű táplálkozást, teljes értékű táplálkozást sugallni a vevőinknek, és elég sok diák jár hozzánk, és így évvége felé próbáljuk egy kicsit motiválni is őket a jobb érdemjegy elérésére. Megkezdte a kivitelező az esztergomi Suzuki gyárhoz vezető út felújítását május 21-én. Egészen május 23-áig félpályás és teljes útzára kellett számítania az arra járó autósoknak. A gyár kereste meg az önkormányzatot azzal a kéréssel, hogy segítsenek helyrehozni a megrongálódott útszakaszt. A Suzuki tulajdonosa, maga Suzuki úr május végén ellátogat Esztergomba, és az Alkufertől, az a 180 méter hosszú szakasz nagyon rossz állapotban van, és ők kérték, hogy újítsuk fel ezt a szakaszt, ezért kellett ilyen nagyon gyorsan elindulni a kivitelezési munkának, 10 millió forint körüli a bekerülési összeg, és május végére készen lesz. Tavaly megkezdődött az EDV ZRT által az esztergomi Terézia utca és Malonyai utca közt a víz- és szennyvíz csatorna hálózat cseréje. Már csak a félpályás út helyreállítás maradt hátra, aminek munkálatait május 21-én az aszfalt marásával kezdték meg a szakemberek. Emiatt az állomáson az 1-es, 2-es és 3-as kocsi állásokat a Terézia utca irányába kellett áthelyezni. Várhatóan június végére már közlekedésre alkalmas lesz a Simor János utca ezen szakasza.
veteményes kiskertet gondozhatnak ezentúl a zöldovisok Esztergomban. A kiskertet ünnepélyes keretek között avatták fel, a gyerekek színes műsorral köszönték meg a helyi vállalkozók segítségét. A konyhakertbe elültetett paradicsomról, salátáról és zöld fűszernövényekről ezentúl majd a gyerekek gondoskodhatnak. A cél, hogy a fogyasztói társadalom működését jobban megismerjék a gyerekek. A kert mellett még egy bogárhotelt is kialakítottak. 3-7 éves gyerekek legfőbb tevékenysége a játék, és ezt a kertészkedést, ezt a kicsit munkajellegű feladatot, ezt nagyon-nagyon jól játékba ágyazottan meg lehet valósítani. És ezt a játékot kiegészítvén az óvodapedagógusok tervezett feladatokkal tudják a gyerekeket még inkább akár az egészséges életmódra ösztönözni, akár a munkajellegű tevékenységeket megkedveltetni. Megszerezte 14. bajnoki címét az esztergomi Vitézek rögbi csapata. Az esztergomiak 4 év szünet után a május 18-án lejátszott bajnoki döntőben az esztergomi rögbi stadionban múlták felül a Battai Boldogok csapatát. Kísérő rendezvények is megelőzték a bajnoki döntőt. Az esztergomi Vitézek rögbi stadionjában a város óvodásai is versenyeztek. A váltó versenyek végén az óvodák kis kerékpárokkal gazdagodtak, az óvodások pedig tombola szelvényeket kaptak, amelyekkel további ajándékokat nyerhettek. Még mindig az esztergomiak vannak. Itt a lehetőség. Olyan jó, az első támadás célra felzőjünk be. Nagyon nagy a szolgálat. Már a 7. percben célt vittek az esztergomiak, Szolyogán Tímár vitte be a labdát a célterületen belülre. A nagyromú mérkőzésen az esztergomi Vitézek végigvezetve nagy pontfölénnyel 51-19-re győztek és megszerezték a bajnoki címet. A mérkőzés végén a díjátadókra és a bajnoki serleg átadására is sor került. Völner Pál államtitkár a bajnoki döntő után a csapatok lendületét, küzdőképességét emelte ki. Azt hiszem, hogy magáról a rögbiről nagyon keveseknek van fogalma, hogy egy milyen küzdelmes sport és mennyire nyílt sisakos játék. Azt hiszem, hogy mindvégig mindkét csapat látszott, hogy minden erőt beleadott, függetlenül az eredmény állásától. Szerintem példát mutatnak akár a hétköznapi életbe, akár más sportágak képviselőinek, hogy szívvel, lélekkel kell küzdeni, és megemelem előttük a kalapomat. A Magyar Rögbi Szövetség elnöke azt is bejelentette, hogy Budapesten megépül az új rögbi stadion. A legfontosabb hír talán mindannyiunknak, hogy a napokban aláírjuk azokat a szerződéseket, melyek a budapesti stadion létrehozására vonatkoznak, úgyhogy lesz Budapesten rögbi stadion. Idén 50 éves a Magyar Rögbi. Ennek megünneplésére egy 15 fős emlékbizottságot hoztak létre, jelentette be Esztergomban Kis Antal, a szövetség elnöke. Különleges előadásokat hallatott a közönség Esztergomban május 18-án. Az eseményt a Szent Korona Szabad Egyetem szervezte. A magyarság történetével és a keresztény hittel kapcsolatos témákat fejtettek ki a szakemberek, köztük Balczó András, olimpiai bajnok is. Jézus azt mondja, hogy az én erőm erőtelenség által végeztetik el. A Felvidékről is érkeztek vendégek az esztergomi Szent Korona délutánra. Több mint 5 éve szervezi a Szent Korona Országáért Alapítvány ezeket az ingyenes délutánokat, ahol 3 szakember előadásán keresztül ismerkedhet meg a közönség a magyar történelem és a keresztény hit témáival, legendáival. Nagyon szükségünk van az igaz történelmünkre. Szükségünk van, mert abból van az igaz jövőnk. És ahhoz meg tartozik egy vallás, és a vallás nem más, mint a keresztény vallás. Itt hiába vitatkozunk bármin is, nem pogány, hanem az összes magyar királyt például mise keretében koronázták meg. Minden magyar királyt. Ez volt a én nagy felfedezésem és csalódásom, a sikerben való csalódásom. Balczó András a Nemzet Sportolója címmel kitüntetett 3-szoros olimpiai bajnok öttusázó az Egyetlen Megoldás című előadásában többek közt arról beszélt, hogyan segítette az életét a hit, és hogyan jelent meg Isten az életében. Az a sok jó, amit kaptam odafentről, ezt nekem meg kell hálálni azzal, hogy jogos és égető szükséget
legalábbis remélek enyhíteni, pótolni. A Szabad Egyetem szakemberei igyekeznek színes előadásaikkal eljutni a fiatalokhoz is, hogy ők is minél többet megtudjanak a magyarságot érintő fontos kérdésekről. A Szent Korona délutánok következő állomása május 25-én Budakalász lesz. Ezzel megköszönjük megtisztelő figyelmüket. Friss heti hírösszefoglalóval egy hét múlva ugyanebben az időben jelentkezünk. Addig is, ha gondolják, látogassák meg honlapunkat a www.rtve.hu címen, illetve keressenek minket közösségi oldalunkon, ahol minden héten, hétfőtől csütörtökig jelentkezünk Hírek egy percben című műsorunkkal. Most tartsanak velünk továbbra is, hiszen következik a Háttér legfrissebb adása. További kellemes napot kívánok önöknek, viszontlátásra!